ma esti vezetői ülésen. Elsőként bemutatnám kollégáimat, Kozma Viktor, Cserényi Flóra, Besenyi Balázs és én Kacskovics Dóra vagyok. És mi a Budapest Consulting Agency képviseletében jöttünk el önökhöz, és fogjuk ismertetni a javaslatunkat. Az élet olyan, mint egy játék. A vállalati élet azonban olyan, mint egy sakkjátszma. Így van ez a borászatok esetében is. A nyilas pincészet már régóta játékban van, rengeteg fontos, stratégiailag fontos lépést tett már meg, azonban annak érdekében, hogy ezt a sikeres utat tovább folytathassa, és újabb élményekkel gazdagodjon a játék során, újabb lépésekre van szükség, amit a következő 20 percben ismertetünk önökkel. A nyilas pincészet eladásainak legnagyobb része az alacsony árésű folyóborokból származik. Úgy gondoljuk, hogy annak érdekében, hogy a profitot 48 millió forinttal növelni lehessen, szükség van a volumenek átcsoportosítására és a palackozott borok eladás mennyiségének arányának növelésére. Érdekes dolog, hogy a mátrai borvidék ugye nem túl ismert Magyarországon, és ez hatással van a nyilas pincészet teljesítményére is. Úgy gondoljuk, hogy a régióban egy kooperáció kialakításával, amit a nyilas pincészet vezetne, a kooperáció az ottani borászatok között valósulna meg, és ezen kiépítésével a Mátra borvidék imázsát lehetne növelni, ami nagyon pozitív hatással lenne magára a nyilas pincészet, mint márka ismertségének növelésére is, és ez rengeteg hosszú távú lehetőséget rejt magában. A borpiacon egy stagnálás figyelhető meg, valamint kihívásnak tekinthető az ingadozó árbevétel, amit mi egy tevékenység diversifikációval gondoltunk kivédeni, ami az élménybor projekt névre hallgat, és itt egy élményborház megvalósítása lenne a cél, amivel a profit 6 millió forinttal növelhető. Összességében ez valóban láthatják 6 milliónak kéne ott lenni. Ez a három pillér pedig ez a három stratégiai lépés pedig egy 18%-os éves profit növekedést eredményez majd a következő 3 évben. Én most azt mutatnám, hogy milyen is ez a sakktábla, vagyis a környezet, ahol a vállalat játszik. Először is, ahogyan említettük, a vállalat eladásainak, illetve termelésének aránya erősen állatolódva a palackozott borok felé. Ugyanakkor láthatjuk, hogy az árés viszont sokkal magasabb tehát a folyóborok felé van átolódva, ugyanakkor láthatjuk, hogy az árés sokkal magasabb a palackozott borok esetében, így erre a megoldás az lenne, hogy a termékportfóliót átalakítsuk, és növeljük az eladásokat palackozott borok esetében. A Mátrai hegyközségről tudni kell, hogy a területe az elmúlt évek során csökkent, ugyanakkor azt is tudnunk kell, hogy a nyilas pincészet termelésének jó részét körülbelül majdnem nem felét integrált termelők bevonásával biztosítja. Úgy gondoljuk, hogy itt vannak kihasználatlan, illetve kiaknázatlan lehetőségek, a közösség erősítésével lehetne elérni azt, hogy ne szűküljen be a mozgástere a pincészetnek. Szót kell ejtenünk a piacról és a trendekről is. Láthatjuk, hogy a borpiac már évek óta borfogyasztás csökkent, illetve stagnált az elmúlt években, ugyanez igaz a bortermelésre is. Ugyanakkor viszont észrevettünk egy úgymond bővülést egy másik piacon, a iparágban, a turizmusban, és úgy gondoljuk, hogy ezt a kettőt jól lehetne párosítani. Egy új piacra lépés lenne a megfelelő stratégia a vállalat számára, a borturizmusba való belépés. Ezt fogja majd a stratégiánknak a harmadik pillére elmagyarázni az élménybor apartmanház megvalósításával. Ezen az ábrán látható, hogy milyen alternatívák vannak.
egyrészt ugye a bevétel növelése lehetséges piaci penetrációval, erre lesz a megoldásunk a termékportfólió női vonalának további fejlesztése. Piacfejlesztés alatt ezt a közösségi fejlesztést értjük, tehát a mátrai borvidék termelőinek nagyobb közösségi alapítását. Termékfejlesztésként a női vonal erősítése lesz, és a diversifikáció pedig, ahogy már említettem, az új piacra lépés. Költségoldalon is találtunk olyan lehetőségeket, amelyek segítségével lehet elérni azt, hogy csökkenjenek a költségek, közös eszközfenntartás, képesítés, a munkaerőmenedzsment átszervezése és a beszerzés átszervezése lennének ezek a lehetőségek. Akkor most bemutatnám a SAP projektet, ez a stratégiai javaslatunk első pillére. Itt arról lesz szó, hogy az eladási volumenek arányának megváltoztatásával, vagyis a palackozott borok eladási mennyiségének 15%-os növekedésével milyen új lehetőségek nyílnak a vállalat számára. Egyik a szürke barát, mint új termékcsalád bevezetése, vagyis egy termékportfólió bővítés lenne, ezt azt támasztja alá, hogy ebben az évben ugye a nyilas pincészetnek a szürke barát bora elnyerte a legjobb szürke barát címet, és úgy gondoljuk, hogy ezt nem szabadna veszni hagyni, ezért érdemes egy új, teljesen új termékcsoportot indítani ezzel az egy termékkel. A célcsoport az a 35-60 év közötti ábris státuszú nők és férfiak lennének, tehát egy prémium kategóriát, tehát egy prémium kategóriás terméket szeretnénk ennek a célcsoportnak eladni, tehát olyan emberekről van szó, akik a magasabb minőséget keresik, és tényleg mindig a legjobbat akarják, és mi lenne a legjobb, mint Magyarország legjobb szürke barátja. Ebbe a célcsoportba kb. 520 000 fő tartozik. Az értékesítési politikán nem változtatnánk, a már megszokott szerint nem szeretném, hogy változtassanak, úgy gondoljuk, hogy a már jelenlegi politika teljesen megfelelő, azonban javasoljuk, hogy egészítsék ki ezt a csatornát még plusz egy csatornával, ezek lennének a vinotékák. Itt elsősorban a budapesti borozókra gondoltunk, ilyen például a Divinók és a Huborbák. A termék 2000 forintba kerülne, ezzel is mutatva a hogy minőségi termékről van szó. Ehhez azonban a bevezetéshez egy erős marketing kampányra van szükség, amelynek célja az ismertségnövelés és az eladás ösztönzés. Az ismertségnövelését borkóstolók szervezésével, illetve különböző heti lapokban való megjelenéssel gondoljuk elérni, illetve különböző szakmai interjúk közben lehetne megemlíteni, hogy ez a termékcsoport most kerül bevezetésre. Eladás ösztönzésben pedig reméljük, hogy egy olyan dizájnt sikerül kialakítani a cégnek a címkében, ami már elsőre mutatja a bor prémium múltját, és mellette pedig klasszikus marketing eszközök alkalmazását javasoljuk, mint például a szaklapokban való hirdetése, illetve a is. A következő része a stratégiának, az pedig a nőies boroknak az eladásának a növelés, valamint a bevezetés támogatása. Ehhez mi úgy gondoljuk, hogy az ismertségnöveléshez a legjobb egy bornagykövet választása, aki Jakabó Zsuzsanna olimpikon lenne, hiszen ezek a borok a tudatos nőknek készültek, azt szerette volna ugye a pincészet elérni, hogy a nők maguk választák ki a boraikat, és nem a férfiak hatására. Úgy gondoljuk, hogy a bornagykövet feladata lenne nagyobb eseményeken való megjelenni, és erre például a Budavári Borfesztivál alkalmas esemény lehet, valamint plakátokon jelenne meg Jakabó Zsuzsanna, mint a nőies bor palettának a reklámarca, valamint online kommunikációban a Facebook oldalán is posztolna különböző borkóstolókról élményeket, és ezáltal növelni az ismertséget a fogyasztók körében, valamint egy eladás ösztönzésre is szükség van. Úgy gondoljuk, hogy a borozókban lehetne tartani havonta ilyen női esteket,
ahova sikeres nőket lehetne meghívni, akikkel egy jó borozás mellett lehetne beszélgetni, és ezáltal is a borok ismertségét lehetne növelni. Valamint az online jelenlét erősítését is nagyon fontosnak tartjuk. Ugye már létezik a Facebook oldal, Boros Pohár és Tűsarok néven. Nagyon alacsony jelenleg a lájkolók száma, amit úgy gondolom, hogy a jövőben ezen akciókkal növelni lehet. És az online jelenléthez pedig önismereti teszt kitöltését javasoljuk, ahol a teszt végére ugye ez nőknek szól, és minden nő valamilyen bor lenne, és ezáltal is egy kicsit közelebb hozni a fogyasztókat magukhoz a borokhoz. Ez pedig kb. 48 millióval növelt, a teljes stratégia 48 millióval, vagyis ez a projekt 48 millióval növelni a profitot, ami 17%-os, egyébként 17%-os profit bővülés lehet a vállalat számára. Mint ahogy azt tudjuk, egy sakjátszmában nagyon fontos szerepet kapnak a gyakorlások. Így tehát tanácsoljuk a cég számára, hogy vállalassa meg ő is a gyakorlásait. Ezt a környékbeli szervezetek, illetve a régióban jelenlévő gazdasági társaságok való szövetkezésben látjuk. Ezáltal is elég magas profit növekedést érhet el a cég, mely a bevételek növekedésével és a költségek csökkentésével mutatható ki. Javasoljuk a Mátrai Borszövetség megalapítását, hogy mit is akar ez valójában, és hogy miért is fontos ez a cég számára. Láthatjuk, hogy különböző területekben számos előnyet lenne szeret a cég. Igazából ezt úgy kell felfogni, mint egy klaszter. Potenciális előnyek között megmutatkozik a kooperációban az, hogy központosítja az irányítást, ezáltal az erőforrásokat hatékonyan tudja elosztani. Az együttműködés erősítésével és hatékonyabban tud felépni a piacon. Nagyon fontos megemlíteni a kapcsolati tőkét, illetve az információ többletet, amely a cég számára rendelkezésre áll. Terjeszkedés szempontjából jelenleg is vannak még művelés alatt nem álló területek. Az információ alapján fel tudnánk térképezni ezeket, és a saját kezelés alá vonnánk. Ezáltal növelnénk a régiónak a termelékenységét, illetve a föld alapú támogatásokkal is egy jelentős profit lenne elérhető. Marketing szempontjából a régió imázsának építése egy jelentős szempont. A hatékony kommunikáció, illetve az, hogy együtt, összefogva egy erősebb, akár országos méretű reklámkampány lenne elérhető. A működési költségek sok szempontból csökkennének. Például a beszerzés területén, ahol is a gépek közös beszerzése egyfajta végülis kedvezményt jelentene a cég számára. A gyártási alapanyagokat is olcsóbban lehetne beszerezni, valamint ezeknek az elosztása, a gépek felügyelete, javítása a következőkben sokkal hatékonyabbá válna. A munkaerő szempontjából pedig a szélesebb munkakör, ez azt jelenti, hogy ha egyesítjük a jelenlegi társaságokban foglalkoztatottakat, de egységes irányítás alá mondjuk, akkor hatékonyabban tudjuk elosztani őket, akár egy embernek több munkakör is lehet, az idén munkáknak változásával egyetemben. Úgyhogy én erről ennyit szerettem volna elmondani, át is adnám a szót. Következőben stratégiai harmadik pillérét fogom ismertetni, mely a turizmus és a kormányzat összekapcsolására fókuszál. Alapvetően elmondható, hogy sok
már, mely játék jellegéből adódóan élmény nyújt azoknak, akik ezt játsszák. Mi azt szeretnénk, hogy a pincészet képesen ezt az élményt megosztani és továbbadni fogyasztóinak is. Ezért egy új szolgáltatást bevezetését javasoljuk, egy új apartmanház megnyitását terveznénk a jelenlegi pincészet közelében, mely kezdetben 8 órában üzemelne, és 4-5 év alatt 75%-os kapacitás kihasználtságot érhetne el. Ebben az apartmanházban lehetőség lenne borkóstolások színvonalasak megrendezésére, továbbá céges rendezvények, illetve egyéb tréningek lebonyolítására egy olyan környezetben, mely megfelelő élményt biztosít a fogyasztóknak. A vállalat szempontjából ez kedvező lenne, hiszen növelné az átlagos egyfőjutó költést, mely a mi szolgáltatásaink, illetve a termékeink igénybevételéből adódik, illetve kiegyensúlyozhatná bevételi díszünket, hiszen nagyban függ a bevételünk aktuális állása a termés átlattól. Úgy gondoljuk, hogy egy ilyesfajta diversifikációval stabilabban állhatna a pincészet a jövőben. Pénzügyileg elmondható, hogy az apartmanház építése kb. 30 millió forintos kiadást jelentene az első évben, természetesen ez későbbiekben még bővíthető. És ugye alapvetően a 24 millió forintos tartalék, mely szerinti eredmény, mely az előző évről maradt, ennek a nagy részét fedezhetnék. Továbbá benchmark alapján mi mondhatjuk, hogy kb. 8-10 millió forintos Európai Uniós támogatás létezik jelenleg a turizmus fejlesztésére, illetve a borturizmus fejlesztésére. Magyarország több részén megvalósultak már ebből különböző projektek, Szexárd, illetve a Világyi borrégióban is találnunk kell, tehát az ilyen borászata, illetve a apartmanok üzemeltetésére. A következőben a megvalósítási tervünket láthatják a szlájdon, alapvetően az apartmanház építését minél hamarabb tanácsoljuk elkezdeni. Ezen túl elkezdenénk a SARK projekthez kapcsolódó marketing stratégiát, illetve a régiós kapcsolatrendszer kiépítését. Ugye ez kezdetekben viszonylag informális oldalozó alapon kezdődne, de hosszú távú alternatívaként úgy gondoljuk, hogy fontos lehetőséget biztosítani a cégnek, hiszen amennyiben távlati célként a palackozott borok exportértékesítését tűzünk zászlónkra, úgy ez nem valósítható meg jelenlegi termelés volumen mellett, azonban a borrégió összefogva képes lenne egy olyan mennyiséget exportálni, amelyet már a külföldi értékesítési csatornák elvárnak. Következőkben a pénzügyi tervünkre szeretnék röviden kitérni. Alapvetően azt láthatjuk, hogy kékkel láthatják az eredeti projektek nélküli eredményt, illetve árbevételt, illetve projektek nélküli eredményt. Azt mondhatjuk, hogy középtávon a projektek bevezetésével ez elválhat, illetve növekedhet. Továbbá láthatjuk, hogy ugyan kismértékben jelenleg, de az apartmanház üzemeltetése is plusz bevételt, illetve profitot jelentene a cégnek. Tehát láthattuk, hogy a játékban milyen lépésekre van szükség ahhoz, hogy újabb sikereket érjen el a nyilas pincészet. Ugye hallottuk, hogy elsőként a SAP projekt megvalósításával egy 48 milliós profit növekedésre lehet szert tenni. Ugye a Mátra borvidék fejlesztésére irányuló tevékenységet, tehát a kooperáció pedig hosszú távon nagyon sok lehetőséget tehet magában, valamint a harmadik pillér, ugye ennek az apartmanháznak a megépítése, a tevékenység diversifikálásával egy új bevételi forrást eredményez, amit összesítve annyit jelent a vállalat számára, hogy egy 18%-os átlagos éves növekedést tud elérni, és ezáltal játékban maradhat, sőt, de meg is erősödhet benne. Nagyon szépen köszönjük a figyelmüket, és várjuk a kérdéseket. Mennyibe kerül Budapesten egy lakás? Attól függ, hogy mekkora négyzetméter. Mondjuk egy 50 négyzetméteres paráz, Pest. Közel 12-13 millió. 30 millióból mi apartmanházat tudunk építeni? Alapvetően elmondható, hogy a helyi árak jóval alacsonyabbak, mint a Budapesten. Építkező. Tehát a tégla ára az gyöngyös, borzalmas romhoz. Mátra Szent Imrén valószínűleg kb. Ugyanannyi 10%-ot leírnak nekem. Mennyiségi kedvezményvel,
közösségben veszitek. 30 millió betöltik a szabadalmásokra. És ráadásul zöldműzős nélkül azokat a apartmanást? Támogatás is. Hát még nem volt semmi jobb. Nem, azonban a terület a mi tulajdonban. De saját terület fölhúzunk. Hány négyzetméter is? 8 szoba, körülbelül Az apartman az 8 szoba? 8 apartman, ami azt jelenti, hogy tulajdonképpen egy nagy közös hálószoba, illetve egy mozduló. És egy számot van? Négyzetméterre körülbelül, amennyiben egy apartmanra számolunk, körülbelül 50 négyzetméter, akkor ez 8400 négyzetméter. 100 millió. A pénzügyi tervek még. Köszönjük szépen az észrevételt mindenképpen. Tehát telepesen számolni ez a költséget. Igazából a másik kérdés, ami bennem felmerült egy kicsit, ez volt a sok projekt, de akkor Zsuzsa nem az így megfogadja. Ez a sok. Jó. Igazából azt írtátok, hogy ugye ez a social media, jól értem, ez fontos, és hogy nekik már most létezik. Azt egy kicsit elmondanátok nekem, hogy milyen nem működik most. Tehát most a Facebookon Jakabos Zsuzsa elkezd naponta posztolni a borozásról, akkor egy alkoholista sportoló nő. A Twitter egyszerűbb, mert az belóta is könnyű a szászakban. Miről fogunk itt beszélni? Igen, azért Jakabos Zsuzsánára esett a választásunk, mivel ugye nagyon fontos, hogy tudatosságot akarunk, vagy úgy gondoltuk, hogy tudatosságot érdemes elsősorban üzenet, marketing üzenet kommunikálni a fogyasztók felé, hogy ezzel is elérve ugye a női fogyasztókat. Jakabos Zsuzsánának egyébként az egyik van a legnagyobb rajongói tábor a Facebookon, ezért ő még social médiában is nagyon hatékony marketing fogás lehet. És nem gondolnám, hogy nem úgy terveztük, hogy Jakabos Zsuzsana minden nap posztoljon. Tehát nem erről lenne szó, hogy Jakabos Zsuzsana minden egyes nap leül és megiszik egy pohár bort, tehát ezért ennyire nem lenne intenzív a marketing aktivitása, hanem hetente, 2 hetente bizonyos alkalmakkor posztolni. Őszintén szerinted, most ez lehet, hogy megint szexista lesz egy kicsit, de Jakabos Zsuzsana követőinek hány százalék a férfi és hány százalék a nő? Igen, ez egy jogos kérdés. Hát igen, valószínűleg. Azt legyen szakmai vonalra ezt a kérdést. Azt akarom értékesíteni, amit Zsűri Takácsom azt mondta, hogy na, ezt hagyják összeszedését, vagy a nőket, mint célcsoportot szeretnénk elérni. Ez az én kérdésem, ezt minden csoportnál fel lehetett volna tenni, de itt a 11. dia kapcsán ez nagyon adja magát ez a kérdés. Mert nőies bor volt a címben, és aztán jött, hogy amire a kérdés vonatkozott, hogy ez a fontos Zsuzsanna és Bormás követmény inkább az ilyen különböző eseményekhez történő párosításra lenne célszerű, amik azt sugallják, hogy mennyire tudatos életvitást folytat ő, tehát inkább erre mennénk rá, ami segítene szerintünk a nők elérésében. És ő szeretné egyébként egy lassúban, mert hogy hagyja tudatos, ez egy fontos kérdés lehet. Meg ízik, amikor? Abszolút. De bocsánat, még mindig nem értem. A szegény palacot válaszolt is. Ilyen gyönyörű, pink, rózsaszín címkéjű bort szeretnénk, vagy azt szeretnénk, hogy hölgyeim, kismamák, nagymamák, lányanyák és nagyanyák igyanak minden nap egy pohár bort, mert hogy úgyis vashiányok önök, mint nők. Ezt leírták orvosok több 100 éve, és itt van önöknek. Tehát ez azért 2 különböző történet. A célcsoport ugye a 18-30 év közötti modern nőkben állapítottuk meg, hogy ők azok, akik közé beillik Jakabos Zsuzsana, és akiknek ő egy példakép lehet, mivel a modern nőknek ugye a legfontosabb a szépség az, hogy minden... Erről az önöknek már nem modern. Ez nem. Annyira nem, azonban itt ugye ezért nagyon a 18 és 30 év közötti nőkről van szó, azért tettük hozzá, hogy modern, mert ugye
ezek a nők, akiket megszerezni szeretnénk. Jó, menjünk a másik projektekre. Mert a képességekre lennék egy kicsit kíváncsi. Van nekünk ez a közös projektünk, hogy kooperálunk, meg közösen beszerzünk, meg közösen ilyenkor, és oda is tekerheted. Szóval a mi cégünkben kivel van a képesség arra, és vagy esetleg a motiváció, hogy ezeket a tudáselemeket elsajátítsa, hogy benne tudjon lenni a borszövetségben, vagy esetleg irányítani tudja ezt a borszövetséget. Ha esetleg ilyen nincs, akkor ki fogja, melyik cég fogja ezt a változó borszövetséget? Úgy szeretnénk megvalósítani, hogy ez a cég legyen a kezdeményezője ennek a projektnek. És oké, például ez a változása. Naptaka. De most komolyan. Komolyan. Ő lesz a Máté borszövetség. Jó, oké, akkor menjünk. Jelenleg is Jó. Elfogadjuk. Menjünk a következőbe, illetve a talán nem, lehet, hogy ez az utáni világ. Még egyet menjünk. Igen, ezt szerettem volna kérdezni. Például, hogy lesz hatékony a beszerzés, mit szerzünk a hatékonyabban, illetve a munkaerőnél hogyan fogjuk ezt az idejünket pontosan érteni, mert én attól tartok, hogy a Máté Borvidéken nagyjából egy időben érhet a szög. Az a félátja. Első időben. Biztos, hogy így van, csak kedvezményekre válasz. na, milyen kedvezmények? Soroljuk föl, mivel ez kedvezmény? Alapvetően például gépbeszerzés és fenntartás terén is. Például, igen. Az ilyen beszerzések, illetve ezeknek a fenntartása, ugye a javítatása, illetve ilyen téren úgy gondoljuk, hogy egy kb. 5-10%-os költségcsökkentés elérhető azzal, hogy nagyon valkó erővel szembesülünk a beszerzésre. Egy minden megfelelő eszközzel rendelkező általános traktor kb. 40-50 millió, esetleg magasabb befektetésre. Nem, akkor egy ilyen befektetés 5, pontosan inkább 10 éves időtávra jellemző, attól függ, hogy mennyire kívánja a cég az eszközparkját aktuálisan. Ez körülbelül mennyi bortársaságban vagy borvállalatban állnak? Alapvetően a Máté Borvidéken, amennyiben jól emlékszem, 22 termelő van jelen, és miért ezek használják? a nyilas egy viszonylag nagy pénzösszegnek számít ezen a borvidéken, mind árbevételű működés, illetve terület alapján, de léteznek nagyobbak, illetve a többsége viszont kisebb. És egyébként, bár nekem mindig van egy kis kételjem ezekkel az tudásokkal kapcsolatban, mert ezek a magyar még az inkább ez a dögölje meg a szomszédokra is. Mentalitás is. És hogy képzeljétek, el lesz az összefogás. Például nem féltek attól, hogy most ők le fogják mondani a borzsosannál? Alapvetően nem gondolnánk. Ezt nyílt kommunikáció, az elejétől fogva nyílt kommunikációval javasoljuk kezelni ezt a dolgot, illetve gondoltunk erre, és ezért azt javasolnánk, hogy az önkormányzatok bevonásával valósuljon meg ez a dolog egy felülről irányított rendszerben. Alapvetően úgy gondoljuk, hogy van olyan családi kapcsolat az önkormányzatok között, hogy van egy kezdeményező erő erre. Természetesen ennek a megvalósulása függ az aktuális személyi kapcsolatoktól is, illetve természetesen a pártpolitikáról is. Tehát valószínűleg további vizsgálódást lehet képezni egy ilyen ötletben, azonban úgy érezzük, hogy egy ilyen társulás... Volt valami kapcsolat a nyilas pénzészeknek az önkormányzattal és a helyi kiváló kockás és pártokkal? Alapvetően családi kapcsolat van. Az egyik önkormányzat vezetője az a rokonnak számít. És ezt kell az erősíteni? Alapvetően úgy gondoljuk, hogy előbb-utóbb a borászatoknak célja és érdeke felismerni azt, hogy jelentős új piacokat úgy tudnak csak megszerezni, hogyha valamilyen színű szövetségre lépnek. Nem gondoljuk, hogy ez az elején... Az az én kérdésem. Ez tényleg kérdésem, hogy ezek szerint itt és Magyarországon úgy kell elképzelni bármiféle szövetséget, együttműködést, hogy kialkodunk traktorbeszerzést, 5 évben 10% kedvezmény,
vagy hogy megegyezünk mondjuk ne az egységes identitásban, de az, hogy öreg akkor 100 forintnál kevesebbet befizessünk már az idei munkásoknak naponta, hetente vagy órára, hogy ezt vonjuk be a gyöngyösi önkormányzatot, meg az Akci önkormányzatot, meg a Mátra-Szentimrei önkormányzatot, mert annyira bénák vagyunk, mi bortársasági vezetők, 30-50 ember alkalmazottai, ami körülbelül Mátra-Szentimrei önkormányzatnak a duplája, akiket alkalmazunk, hogy nélkületek nem megy fiú. Ez abban az esetben lenne így, amiben egyedül nem sikerül megvalósítani. És a mai nap utolsó kérdésünk várjuk meg. Szerintem tudják nézni a kérdésünk színek. Most még választál. Tudja, tetett fel. Tehát miért csináljuk? A sakprojektet azért csináljuk, azért javasoljuk, hogy csinálják meg, mivel ugye a nőies borokat mindenképp be kell vezetni a piacra, hiszen már kész van a termékportfólió, le van gyártva, megtermelték a bort, bepalackozták, minden készen áll arra, hogy eladásra kerüljön. Ha ez nem történne meg, ugye ezért elég nagy vesztesége lenne, vagy ez elég nagy elsüllyedt költség lenne. És az új termékcsoportnak pedig a bevezetését azért gondoljuk, hogy nagyon jó megoldás, hiszen a szürkebarátnak így tényleg azt, amit most megkapott címet, tehát másként nem nagyon lehet neki használni ezt a címet igazából. Tehát ezt mindenkit meg kell ragadni. Ez volt a SAP projekt. A második projekt, ugye ez már... Árul, de az összefoglalót hallgatok, ez tök jó. Inkább az érdekel, hogy milyen a segítőn, szépen kicsink, jön be a pénz és csinálják a azért, hogy